A kávé. Világszerte az egyik leginkább keresett termék, amit emberek milliói fogyasztanak napról napra, annak élénkítő hatása és gazdag ízvilága miatt. A kávé nem csupán egy ital, hanem egy kultúra, ami ma már szerves részét képezi modern életünknek. Különleges aromáját változatos formában élvezhetjük, hiszen elkészítésének számos formája van. A mai adásban egy olyan eszközzel ismerkedünk meg, melyet a magyar háztartásokban már hosszú idő óta előszeretettel használnak ennek a különleges italnak az elkészítésére. Ez a kotyogós kávéfőző. Sziasztok, fiúk, lányok! Üdvözlök mindenkit a Hungarian Adventure legújabb adásában. Jó barátotok, Palásti Péter vagyok. Ma pedig engedjétek meg nekem, hogy bemutassam egyik kedves ismerősömet, a kotyogós kávéfőzőt. Tudtátok, hogy a kávéfőző ezen típusát még 1933-ban tervezte az olasz származású Alfonso Bialetti. Olaszországban ennek a típusú kávéfőzőnek, vagy ahogy ott hívják, a La Moka-nak a használata ma is igen nagy közkedveltségnek örvend. Nálunk Magyarországon is eléggé elterjedt ez az eszköz. Úgy is mondhatnánk, hogy nem kell a szomszédba menni, akkor, hogyha valaki ezzel szeretne kávét főzni. Hiszen szinte minden háztartásban megtalálható. Gondolom, kíváncsiak vagytok arra, hogy miért is hívjuk mi magyarok ezt a kávéfőzőt kotyogós kávéfőzőnek, míg mindenki más általában mókának. Nos, a kotyogós kifejezés egy úgynevezett hangutánzó szó. Az a feladata, hogy kifejezze azt a hangot, amit ez a kávéfőző ad a működése során. Hoztam egy bejátszást, ami talán segít megérteni ezt a dolgot. Hallgassuk csak meg! Mindezek után gondolom arra is kíváncsiak vagytok, hogy hogyan működik egy ilyen kávéfőző. Be kell, hogy valljam, elég egyszerű. Meglepően egyszerű. Először is. A kotyogós kávéfőzőnek alapvetően 3 része van. Meg is mutatom őket. A kávéfőző első része, ahova mindig a vizet tesszük a kávéfőzés legelején, az a víztartály. A víztartályon láttok egy kis szelepet. Ennek az a feladata, hogy a felesleges nyomást eltávolítsa a rendszerből. A meleg vizet általában eddig a szelepig szoktuk tölteni. Ha megtöltöttük a víztartályt vízzel, akkor a következő lépésben beleilleszthetjük ezt a töltsért. Mint azt láthatjátok, ennek a tölcsének az alján van egy nyílás. Ha felmelegítjük a vizet, akkor az itt szökik fel a kávéfőző felsőbb részeibe. Tehát beletesszük a töltsért. Gondolom már kitaláltátok, hogy maga a tölcsér mire szolgál. Igen. Ide tesszük az őrölt kávét. Na már most. Ez egy 4 személyes kávéfőző. Ami azt jelenti, hogy
4 személy számára készítettünk vele kávét. Azonban jár hozzá egy felező szűrő is. Ezzel megfelezhetjük a beadott kávé mennyiségét. Így vagy fel annyi kávét készíthetünk, hogyha fel annyi vizet használunk, vagy fel olyan erős kávét, hogyha a víz mennyiségét megtartjuk. Ugye milyen melmés? Végül, de nem utolsó sorban, ez itt a kávétartály. Ez gyűjti össze a kávéfőzés során a kávét, amiből aztán ki is öntetjük azt a csészébe. Hogyan működik a rendszer? Tehát, amikor a kávéfőzőt rátesszük a tűzhelyre, akkor a víztartályban lévő víz megmelegszik és kitágul. Felszökik a tölcséren keresztül. Eléri a kávé őrleményt, és tulajdonképpen elkészül a kávé. A kávé ezt követően pedig további víznyomás hatására felszökik a kávétartályba, és itt összegyűl. Nem tudom, hogy látjátok-e, de itt van egy nyílás. Ezen keresztül fog kiömleni a kávé, és fog összegyűlni a kávétartályban. 2 dolgot azonban még nagyon fontos kiemelni. 1. Ezek a kávéfőzők általában alumíniumból készülnek. Tehát például indukciós főzőlapon nem működnek. Csak akkor, hogyha valamilyen fémet teszünk még alájuk. Vasat például. 2. Miután kiöntöttük a kávét, azzal a kávéfőzés még nem ér véget. Ugyanis a következő lépésben érdemes el is takarítani a kávéfőzőt. Minél hamarabb. Ennek alapvetően 3 része van. Először is, hogyha már persze kihűlt a kávéfőző, a főzőben maradt kávét először is eltávolítjuk. Ez azért fontos, mivel a kávé rárakódhat a kávétartály falára. Így, hogyha következőleg kávét főzünk, és nem takarítjuk ki a kávétartályt, akkor az új kávé keserű lehet. A következő lépés, hogy leszedjük a kávétartályt, kiemeljük a töltsért, és kiszedjük belőle a zaccot, vagyis a használt kávét. Így. Majd pedig elöblítjük. Ahogyan a víztartályt is, mert maradhatott benne kávé. Végül, de nem utolsó sorban, a kávéfőzőt érdemes szélbontva tárolni. Ugyanis itt láthattok egy tömítést. Ha összeszerelve tároljuk a kávéfőzőt, akkor ez a tömítés idővel sérülhet. Aminek a hatására a kávéfőző működése során a víz kiszivároghat a kávéfőzőből. És ez nekünk nem túl jó. Rendben? Szóval, dióhéjban ennyit a kávéfőző működéséről. Én magam a kávét általában tejjel, meg egy pici mézzel szoktam inni. Azonban persze sok variáció létezik annak, hogy ki hogy issza a kávét. Fontos azonban kiemelni, hogy a kotyogós kávéfőző ad egy pár lehetőséget arra, hogy milyen kávét főzzünk. Ugyanis megvan arra a lehetőségünk, hogy különböző aromákat tegyünk például a víztartályba. Én például nagyon szeretem a rumaromát. Meg is mutatom.
Bocsánat. Látjátok? Fogok egy kis rombarumát, és beleteszem a víztartályba, a vízbe. Isteni. Sőt, akik nagyon gurmék, azonnak ajánlom, hogy tegyenek fahéjat a kávé örleménybe. Attól igazán különleges lesz a kávé. Rendben? Még valami. Amit az előbb láttatok, vagyis ez a kicsike, egy 4 személyes kávéfőző. De fontos kiemelni, hogy léteznek 3, 2, sőt, 1 személyes kávéfőzők is. Na már most, ha megnézitek, ez ugyanúgy működik alapvetően, mint ez a nagy. A különbség csak az, hogy ez jóval kisebb, és jóval aranyosabb. Szóval, ennyi lett volna már a srácok. Remélem tetszett a videóm. Ha igen, dobjatok egy lájkot, vagy regisztráljatok a csatornámra. Ne felejtjétek, most már Instagramon és Facebookon is elérhettek engem. Rendben? Hamarosan egy új videóval fogok jelentkezni. Addig is köszönöm, hogy néztetek, és sziasztok!